Jó, akkor vegyél már. Ez egy dobott. Nem dobott sem. Valami szól. Jó, kiváleztünk mindent. Akkor egy kicsit barkácsoljunk. Kell cipő. Jó, és akkor szerintem mehetünk harcolni most már. Hogy megnézzük, hogy hol van az a varázsláda. Ott van. Megjöjjön. Addig nem. Leesett, lol. Jó, mindjárt visszajön. Nem vagyok jó PvP, és magam vesztettem. Jó. Akkor ennyi volt. Ennyi lett volna. Te jóisten, na, mindegy. Akkor ennyi lett volna a Skywars. Majd pedig, ha tetszett a videó, like, ha pedig még nem vagy feliratkozva, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok!